Jó estét kívánok! A Beszélgetés Plus stúdiójában ma egy egykori országgyűlési képviselőt hívtunk, aki parlamenti munkája a legfontosabb területének tekinti, hogy közreműködhetett az új alkotmányt előkészítő bizottság munkájában. Igaz, arról az alkotmányról beszélünk most, amely soha nem készült el. Ahogy ő mondja, értelmetlenül megbuktatták. Szigeti István a vendégünk. Köszönöm, hogy elfogadta a meghívásunkat. Örömmel és szeretettel üdvözlöm a nézőket. Hadd idézzem önt, de hát nem is önt, hiszen ön is idézett egy ember, Deák Ferencnek hívták. Igen. Úgy vélekedett, vagy vélekedik gondolom mind a mai napig az alkotmányról, hogy az akkor válhat működőképessé, valódi nemzeti szimbólummá, hogyha azt egy nemzet keblébe égették. Szerintem nem tévedek nagyot, ha azt gondolom, hogy a jelenlegiről nem így vélekedik. Hát Deák Ferenc ezt az 1840-es Zalai követjelentésében fogalmazta meg gyönyörűen. Nem pont alkotmányról, hanem jussokról beszél, törvényekről. És én azt hiszem, hogy ez, amit Deák akkor mondott, minden idők törvényhozói számára tanács kell, hogy legyen, vagy iránymutatás kell, hogy legyen, mert azt kell megtalálni egy normában, hogy mi az, amire az emberek maguk is azt mondják, hogy igen, én is így gondoltam, ezt követni fogom, és ez szolgálja azt, hogy a közösségben együtt dolgozhassunk. De egy olyan túlpolitizált közegben, egy olyan, hát nem túlzás, azt mondom, hogy szekértáborokra szakadt országban, mint amilyen jelenleg Magyarország, nagyon nehéz olyan törvényt alkotni, amely mindenkinek az érdekét szolgálja, és mindenkinek ebből fakadólag meg is felel. Jaj, a magyar történelmet nem csak olyan szinten kell ismerni és élni, mint ami például a mostani alaptörvénynek a bevezető szövegeiben szerepel. Ezek nagyon szép mondatok, de sokkal mélyebb összefüggésekből kell tanulnunk mindenkorra. Ha Magyarország veszélyhelyzetben, mint például most, nem képes félretenni azokat a időnként gyermekes politikai ambíciókat, amelyek széthúzást keltenek, amelyek azzal járnak, hogy nem azt keresem, hogy hogyan tudom a megoldást megtalálni az egész ország számára, hanem hogyan tudok a másiknak jobban betartani, pro és kontra bármelyik oldalról, akkor Magyarországon olyan problémák jöttek elő a történelemben, mint például itt voltak már a határunkon a tatárok, és az volt a legfontosabb, hogy a kötönyt, a kun fejedelmet meg kell gyilkolni, hogy a kunok előtte csináljanak még egy kúni járást, mielőtt a tatárok beérkeztek volna, és gyöngítsék az erőnket. Gondoljunk bele abba, hogy ott volt Mohács. Bátori és szapolyai friss erőkkel ott álltak a közelbe, és nem mentek oda. Tehát ez tragikus a magyar történelemben, hogy amikor egy olyan észveszejtő helyzet van, mint most, akkor nem azt keressük, hogy hogyan tudjuk egymást megtalálni, hogyan tudjuk egymást megérteni és közösen valamiféle feladatot megoldani, mert nagyon nehéz feladatok előtt állunk, hanem azzal szórakozunk kölcsönösen, hogy én most erős vagyok, te most ezzel szemben különböző jelzőket használunk, kivonulunk az utcára innen, onnan, stb. És nem a megoldás a lényeg. De az alkotmányt is mindig van. Tehát az új alkotmányt, ugye alkotmány és alaptörvény között ön szerint van különbség. Hatalmas. Stilisztikai egyébként, vagy tartalmi a különbség? Is. Én megmondom őszintén, nem értem, hogy miért kellett az alkotmányt átkeresztelni az utolsó pillanatban alaptörvényre. Ez egy magyar történelmi hagyománytól idegen, németből fordított, a Grundgesetzből fordított kifejezés, és Magyarországon az alkotmányosságnak illata van, hogy finoman fogalmazom, nem rossz a példa. Az alkotmány évszázadokon keresztül Magyarországon egy szent dolog. Na most ezt a fogalmat nem lehet félretenni. Második József próbálkozott fel, aztán halála előtt bejelentette, hogy na hát azért mégis vissza. Tehát nem értem azt, hogyha a magyar történelemben évszázadokon keresztül alkotmány van, az alkotmányból tudunk képezni gyönyörű szavakat, ragozni tudjuk, stb. Akkor beteszünk egy olyan szót a magyar közjogba, ami eddig nem létezett, amit valahonnan Németországból átvettünk, és akkor mostan próbáljuk ezt egészet hozzáigazítani ehhez az alaptörvényhez. Minek? De eddig ez egy stiláris kérdés, stilisztikai kérdés. Nem csak. A magyar alkotmány és a magyar jogalkotási törvény semmilyen fogalmat, hogy alaptörvény, semmilyen, hogy sarkalatos törvény nem ismert. A sarkalatos törvény még előfordult a rendszerváltás idején, amikor a legfontosabb
szabályozandó kérdéseket a kerekasztal tárgyalásokon elnevezték sarkalatos törvényeknek. De ez nem volt benne a magyar közjogban, sem az alkotmányban, sem a jogalkotási azokról a törvényekről beszélünk, amelyekre az alkotmány több esetben utal. Így van, így van. Na most ez jelenti a tartalmi problémát nekem szakmailag, hogy egy alkotmányban a legfontosabb jogi garanciákat fel kell sorolni. Tehát úgy érzi, hogy kiiktatták a fékeket azzal, hogy nincsenek felsorolva? Az egy másik kérdés, abban majd később megyünk bele. Itt most inkább a stilisztikai és a jogszabály szerkesztési problémákról beszélek. Én az értelmetlennek tartom, hogy címszavakban tűnnek fel olyan alapvető alkotmányos jogok az alaptörvényben, amelyek részletesebb kifejtést igényelnének alkotmányszinten, aztán oda van vigyeztve, hogy majd sarkalatos törvényben. Nevesítsük ezeket. Hát most nincs itt nálam a szöveg, és nem akarok hibázni emiatt, de tény az, hogy amikor néztem, mondok például választójog. Aha. Választójognál is utalás történik arra, hogy majd sarkalatos törvénybe. De például már is egy olyan ellentmondás jelenik meg, hogy addig, amíg maga az alkotmányszöveg de általános és egyenlő választójogról beszél, addigra valójában nem egyenlő választójogi valósult meg a sarkalatos törvényekben, hiszen azzal, hogy a határon túliakat bevonták a választási rendszerbe, őnekik egy szavazatuk van, az itthoniaknak 2. Megoldható kérdés lett volna, én ebből egyébként egy újságcikket meg is jelentettem, ugyanis abban az esetben, ha a német rendszert, ami eddig az Európában legtökéletesebben működő választási rendszer, követtük volna és igazítottuk volna a magyar viszonyokhoz, amit én ezt 97-ben megpróbáltam, aztán azt is megfúrták, sokkal bonyolultabb körülmények között. Most is meg lehetett volna ezt csinálni, hogy a népakarat, amelynek a legfontosabb eleme, hogy a pártok milyen arányban kapjanak helyet a parlamentben, azt kellene elsősorban a parlamenti összetételnek tükröznie. Németországban ezt nagyon-nagyon megtanulták, hiszen megcsípte őket a kígyó alaposan, hiszen 928-ban 2,6%-a volt a náci pártnak, és az aránytalan választási rendszer jó voltából 33-ban már többséget tudott szerezni ugyanez a kétes politikai erő, nagyon finoman fogalmaztam. Tehát magyarul Németországban az, hogy bevezették az arányos választási rendszert, azt jelentette, hogy a legfontosabb elem, hogy a pártok milyen arányban kerüljenek a parlamentbe, ezt igenis a nép döntse el. Hadd kérdezem meg, mint jogászt, igen, hogyha a törvényhozás nem alkothat olyan jogszabályt, amely ellentétes az alkotmánnyal, akkor az alkotmányból fakadó, vagy az alkotmányhoz szorosan hozzákapcsolt sarkalatos törvények lehetnek ellentétesek az alkotmánnyal? Ez nagyon jó kérdés. Ez az, amire én sem tudok válaszolni. Na most éppen itt jelennek meg a problémák, mert valójában az Alkotmánybíróság jogkörénél csak az alaptörvény ellenességgel foglalkozik. És az egyik legfontosabb, amire ki akartam térni. Tehát magyarul, hogyha én az alkotmánynak a tartalmát, ami bárhol alkotmány szinten jelenik meg, átpasszolom a sarkalatos törvénybe, akkor én nem tudom, hogy a sarkalatos törvénnyel való jogszabályi ütközésnél mit mond az Alkotmánybíróság. Majd kialakult. Akkor előjön belőlem a laikus. Egy új alkotmányhoz, vagy majdani kormánynak szintén 2/3 többsége kell, hogy legyen. Hiszen az alkotmány lefekteti, hogy magát az alkotmányt 2/3 többséggel lehet megváltoztatni. Ha ez a 2/3 többség nem jön össze, viszont bele akarnak nyúlni az alkotmányba, akkor elég hozzányúlni a sarkalatos törvényekhez. Hát ügyes, de egyébként lehet, hogy így van. Nem tudom. Tehát azért mondom, a laikus hogy tulajdonképpen a szerkesztési gondok itt is megjelennek, hogy azzal, hogy ezt a két új fogalmat, az alaptörvényt és a sarkalatos törvényt beillesztették a magyar közjogba, igazából nincs a helyére téve ez a két fogalom. De azt tudtuk, hogy mi az alkotmány, tudtuk, hogy mi az Alkotmánybíróságnak a hatásköre. Ennek Magyarországon kialakult egy több évszázados gyakorlata már, mint az alkotmány tiszteletének, akkor is, hogyha hosszú időn keresztül az alkotmány nem volt írásba foglalva. De történelmi alkotmányként igenis működött. Többek között például a márciusi 12 pont hivatkozik. Amit egyébként ön hiányol, vagy a visszautalását hiányolja tulajdonképpen. Igen. Igen, most ezt, jó, köszönöm, kicsit csapongunk, de valóban én azt szomorúnak tartom, hogy a modern Magyarországot megteremtő 1848 áprilisi törvények
Ezek nincsenek benne a preambulumban. De a preambulumban benne van az, hogy az 1956-os forradalomból fakadó szabadsággal él Magyarország. Ez is igaz. Ezért mondom, tehát ez bizonyos értelemben egyenetlen. Tehát azt, hogy a 48 áprilisi törvények, amelyek megteremtették tulajdonképpen a modern Magyarország alapjait, ez miért hiányzik ebből a sorból, nem tudom. Nem találok rá magyarázatot, mert nyilvánvaló, hogy addig, amíg Szent István megalapozta a klasszikus középkori Magyarországot, a modern Magyarországot az áprilisi törvények alapozták meg, és ott lenne a helyük ebben a preambulumban. Ön amikor a 94-98 közötti időszakra emlékezik vissza, és az alkotmányt előkészítő bizottság munkájára, akkor azt mondja, hogy egy széles társadalmi támogatottsága volt a kezdeményezésnek, azért, mert megkérdezték a széles társadalmat róla. Tehát jelen volt a civil társadalom véleménye. Így van. Most gondolom, hogy nem tapasztalta ezt. Na most ez egy nagyon nehéz kérdés, mert tulajdonképpen itt két egészen más munkamódszer volt. 1995-ben mi azzal kezdtük, hogy az 1949. évi 20. törvényből megmaradt annyi, hogy a főváros Budapest. Igen, erre mindenki emlékszik. Na most az, hogy mi egyetértettünk az akkori 6 parlamenti párt az alkotmányozás indulásakor, hogy ezen csak akkor változtatunk, ha ehhez nagy egyetértés van. Ezért hoztunk egy olyan eljárásjogi szabályt, amit sokan nem értenek, és döbbenten néztem, hogy kitűnő történészek, politológusok itt furcsa dolgokat mondanak. Ez a bizonyos 80%, amit annyit mondanak, ez mindössze arról szólt, hogy az eljárási szabályokat a házszabályban 80%-kal kellett meghozni. Itt hol van a félreértés, mert a 80%-ot azt a módosításra értették? Pontosan. Tehát, hogy 4/5-ös többség kellene. Arról szólt a történet, hogy mi megállapodtunk abban, hogy mivel 72%-a volt az akkori koalíciónak, ne élhessen ezzel vissza, ezért rálicitáltunk még 8-at. Tehát önszabályoztak magyarul. Így van. Hát ez egy önkorlátozás 94-98 között SZDSZ-es országgyűlési képviselő volt, tehát önök voltak hatalmon. Így van. Nem volt ilyen egyszerű a kérdés, mert ezt mi a frakcióülésen alakítottuk ki, némi közön mégis volt ezekhez a szabályokhoz, Hak Péterrel együtt, és tulajdonképpen ezeket a szabályokat a szocialistákkal el kellett fogadtatni. Ott náluk erősebb volt az ingerencia arra, hogy éljünk ezzel a 72%-kal, mi úgy éreztük, hogy ezt nem szabad, anélkül, hogy ehhez egyéb támogatottság, szélesebb kör, az alkotmányhoz méltó támogatottság legyen, ahhoz mi megkívántuk ezeket a szabályokat. Tehát az eljárási szabályokat fogadtattuk el, és ez úgy került be az alkotmányba, ugye az alkotmányban benne volt, hogy a házszabályhoz 2/3 kell. Mivel azonban ehhez több kellett, ezért az alkotmányba kellett foglalnunk ideiglenesen, hogy ennek a házszabályi rendelkezéseknek az elfogadásához 80%-kal, és ezek a házszabályi rendelkezések jelentették a garanciát. Tehát azt, hogy legalább 5 párt egyetértése kellett bármi módosításhoz, és ebben az 5 pártban benne kellett lenni a parlamenti 2/3-nak, azaz magyarul a szocialisták ezzel kaptak a létszámoknál fogva, hiszen 54%-uk volt akkor egy vétójogot. De ezzel csak egyszer éltek az ügyészség kérdésében, tehát nagyon kulturáltan viselkedtek, és erre garancia volt a csoportvezető Bihari Mihály. Na most ez az egész alkotmányozási folyamat, ez hát mondja rá, hogy megbukott, meg használja a megfojtották szót is. Hát gondolom, hogy keresztül kasul egyeztettek egymással, aztán nem lett belőle semmi. Ez ennél sokkal szomorúbb történet. Az a helyzet, hogy valamennyi olyan módosítás, ami változtatott volna az akkori alkotmányon, megkapta ezt a támogatást, amit mi ebben a garantált házszabályi rendelkezésben megkívántunk. Egy hatalmas anyag készült, tehát tulajdonképpen a 89. októberi, a 90. júniusi nagy csomag után lett volna még egy nagy csomag, ami végül is lezárta volna ezt az alkotmányozási folyamatot. Ezeket a módosító indítványokat a parlament túlnyomó része támogatta. És ekkor következett be az a hatalmas pofon, hogy igaz ugyan, hogy néhány ellenzéki képviselő hiányzott. Mert ugye itt minden szavazat számított, hiszen valamennyi képviselő 2/3 kellett. Ez volt az emblematikus eset, amikor egy ellenzéki képviselő arra próbálta ösztönözni talán önt,
hogy a független kisgazdákat... Jó, kimondhatom már a nevét, megkérdeztem, találkoztam, ez Kutrus Kati volt, aki a folyosón találkozott velem, és mondja, hogy hát a kisgazdákkal akkor már volt némi konfliktus. Előtte volt a március 14-i beszéde Tolnyán Józsefnek is, amikor a Fidesz miatt őt nagyon megtámadta, akkor kicsit megsértődött és kivonult az alkotmányozásból, és ő mellettem ült. És én mondom, ja hát igen, a Kutrus Kati szólt nekem, hogy mondjam azt, hogy szavazzák meg, mert ha nem, akkor elterjeszték, hogy ők akadályozták meg a határon túliaknak a parlamenti képviseletét, illetve a választójogát. Na hát jó, Józsi bejön, mondom neki, na, megszavazzátok. Mondom, idefigyelj, egy ellenzéki ezt mondta. Hát akkor az egyet megszavazzuk. Mondom, nem lehet, Jóska, nézd meg a házszabályt, itt valamennyi módosító indítványról, éppen azért, mert nagy előkészítés volt, valamennyi módosító indítványról egy szavazás lesz. Józsi nézi a házszabályt, pillanat után már megy az utasítás, hogy megszavazzuk. Hát ez volt végül is, amiről azt hittük, hogy na most már tényleg egyenesben vagyunk, mert ez a veszély sem áll fenn. De nem lett alaptörvény. És itt jött a meglepetés. Ránézek a táblára, teljesen biztosak voltunk, hogy megvan, 5 szavazat hiányzott. Azt láttuk, hogy Hongyula nincs ott, mert állítólag elment valahova Győrbe, valami pártrendezvényre. Bemegyek a jegyzői szobába, hogy mi van, és mi? Mondom, nem igaz. Vezető szocialista politikusok, miniszterek, szakszervezeti vezetők, államtitkárok, és még sorolhatnám. Most a neveket hadd nem mondjam, de sokra emlékezem még, de nem akarok igazságtalan lenni, hogy valakit kihagyjak. Sajnálatos módon ellene szavaztak, tartózkodtak, azaz nem adták a szavazatukat ahhoz, hogy az ő többségük alatti kormányzás idején megszülessék Magyarország új alkotmánya. Döbbenetes volt. Én politikailag egy akkora elképesztő hibának, rövidlátásnak tartom, hogy ezt megtették, amihez csak egy fogható még, hogy megfúrták utána az arányos választási rendszert 97-ben. Ami viszont lehetővé tette volna azt, hogy Magyarországon a német rendszerhez hasonlóan valóban olyan arányokban üljenek be a pártok a parlamentbe, amilyen arányokban a nép rájuk szavazott. Tehát ez azt jelenteni, hogy ha akkor az a választási rendszer... Ha az az 5 szavazat átfut, akkor megvan, akkor most nem akkor megvan az alkotmányunk 97-ben. Ugye? És ha megvan utána a választási rendszer, akkor Magyarországon nincsenek túlnyerések. Tehát ez azt jelenti, hogy ezen az 5 szavazaton múlt a jelenlegi 2/3 többség. Igen. Igen, és tulajdonképpen ez jelenti azt, hogy ezért kellene rendkívül visszafogottnak lenni a Fidesznek a mostani 2/3 többségénél, mert teljesen joggal kritizálta az átmeneti alkotmánynak azokat a rendelkezéseit, amelyek valóban rosszak voltak, és valóban cserélést eszorultak. Mi kicseréltük volna, hogyha akkor az a néhány szoci vezető nem akadályozza meg. Viszont az akkori alkotmánynak a leggyöngébb pontja, ami egyébként átkerült az alaptörvénybe is, hogy valamennyi parlamenti képviselő 2/3 alkotmányt lehet hozni, sőt, vagy hát módosítani is, és új alkotmányt hozni, ez rendkívül gyönge legitimitás. Az alkotmányozási szabályok értelmében ez általában nem elegendő. Ehhez van, ahol 2 ház együttesülése kell, van, ahol alkotmányozó nemzetgyűlés kell, van, ahol népszavazással meg kell erősíteni. De csak hogy egy alkalmi parlamenti többség ezt meghozhassa, az általában nem elég. És sajnálatos módon a régi alkotmányra csak ennyiben hivatkozik a mostani alaptörvény, hogy az átmeneti rendelkezés, vagy a végrehajtási rendelkezéseknél erre hivatkozik, hogy ez alapján született meg. Tehát egyik oldalról kritizálja, másik oldalról a leggyöngébb pontja alapján hozta meg az alaptörvényt. Ön tudja a jelenleg zajló folyamatokat, vagy az alkotmányozás folyamatát és annak elfogadását, vagy magát az alkotmányt pusztán jogászként nézni? Vagy megmaradt önben még a politikus? Nem, ez lehetetlen. Nyilvánvaló, hogy egészen másként nézem, mint amikor teljesen benne voltam ebben a folyamatban. Ebben is a választójogi törvényben pedig még inkább, hiszen ott az én modellemet tárgyalták egy éven keresztül. Viszont az, hogy az ember egy olyan családból jön, amelynek több évszázados közéleti múltja van Zalában, Egerszegen 200. Hogy ott voltunk 48-ban, ott volt apám 56-ban a Dunántúli Nemzeti Tanácsban, és itt ez egy folyamat. Tehát én másként látom ezeket a dolgokat, mint akik most csöppentek bele a közéletbe, mert ebben nőttem fel.
Tehát amikor gyerekkoromban hallgattuk a Szabad Európát, meg az Amerika hangját, és amikor mi történik vele Győrbe, és így tovább, vagy amikor át kellett élnem a házkutatásokat, amikor kizavartak az ágyból éjszaka, hogy nincs alattam, és így tovább. Szóval én átéltem személyesen egy olyan családi indítatást, ami kötelezővé teszi, hogy amennyiben hozzá tudok járulni a mostani állapotokhoz, kötelességemnek érzem, hogy hozzájáruljak. Tehát amikor én például megírtam egy újságcikket arról, hogy a Fidesz által most előterjesztett választójogi törvénynek a keretszámai között egy nagyon normális választási rendszert lehet csinálni, amelyben nincs a választójoggal kapcsolatosan a legnagyobb alkotmányossági probléma, hogy a határon túliaknak más a választójoga és más az itthoniaknak, mert az egyik kettő, a másik pedig egy szavazattal rendelkezik, hanem a német rendszer értelmében nagyon világos, hogy mindenkinek ugyan 2 szavazata van, de abból az egyik érvényesül. Tehát az a szavazat, amit az egyénire leadtak, az már a területi listás, vagy a listásnál nem érvényesülhet. Tehát ha valaki 2 szavazatot is ad le, csak egy képviselőre szavaz. És ezzel megszűnt az egyenlőtlenség. Ez nincs megoldva a mostani alkotmányban, illetve a mostani alaptörvényben és a mostani választójogi törvényben sem. Azért olyan pontjait látja az alkotmánynak, amelyikre azt mondja, hogy ez szerethető, vagy ez elfogadható, vagy szakmailag természetes. indokolt? Hát ennek az alkotmánynak nagyon nagy része olyan, mint az alkotmányok általában. Vagy alaptörvénynek, bocsánat, hogyha már ezt az elnevezést választották. De a gondok jelennek meg, amit ki lehetett volna szűrni. Hát szerkezeti problémák, tehát ez a bizonyos alapvető kérdés, amit fölvetettem, hogy a sarkalatos törvények és az alaptörvénynek a viszonya nincs kellő jogi precizitással tisztázva. Ez az egyik kérdés, amire kitűnő volt a kérdésem, mert valóban ez az egyik legnagyobb probléma ezzel. A másik, ami fölvetődik, hogy olyan jogosultságok szerepelnek benne, mint például az, hogy a költségvetési tanács, amiben 3 kitűnő ember van ugyan, de hogyha úgy gondolja, hogy én ezt a költségvetést nem hagyom jóvá, és március 31-ig nincsen költségvetés, akkor ez a 3 ember megbuktathatja az országgyűlést, és új választást kell kiírni. Na most ez értelmetlen. Másik ilyen probléma például az, hogy szintgondok vannak. Hát mondok egy példát, és ez sajnos egy nagyon komoly színvonalbeli probléma. Én hallottam az előterjesztőjét ennek a rendelkezésnek, amikor a televízióban indokolta a javaslatát. Konkrétan arról beszélek, hogy a bírák és az ügyészek kötelező 62 éves, vagy majd 65 éves nyugdíjazása. Hát ezt mondjuk el, hogy először csak a bírákról volt szó, aztán hozzájuk igazították az ügyészeket. Pontosan, és ezt teszi még cifrába a történetet. Ugyanis, ha valaki nincs tisztában azzal, és a televízióban azt mondja, hogy nem tehetnek különbséget a bírák javára. Tehát nincs tisztában azzal, hogy a bíró ugyanúgy elmehet 62 éves korában, most is nyugdíjba, ha akar, de nem kötelező. És beépítettek egy olyan szabályt, ami negatív diszkrimináció a bírákkal és az ügyészekkel kapcsolatosan, mert egyetlen más szakma nincsen, ahol 62 éves korban el kéne menni. Tehát ahelyett, hogyha valaki ezt ráadásul még komolyan is mondja a televízióban, hogy ő ezt azért terjesztette elő, hogy megszűnjék ez az egyenlőtlenség, ez kétségbejtő, mert akkor fogalma nem volt arról, hogy miről terjesztett elő indítványt. Az az érdekes, hogy azt kérdeztem, hogy melyik pontjait szereti a törvénynek, és csak visszajutottunk oda, hogy melyik az aggályosak. Nem. Na most az a helyzet, hogy olyan extra dolog, ami valami nagy pozitív előrelépés lenne, és nem volt benne az eddigi alkotmányban, olyat eléggé nehéz találni. De az alkotmányoknak a típusába ez az alaptörvény sok tekintetben beleillik. Hát az igazságtalanság lenne azt mondanom, hogy ez úgy rossz, ahogy van, ez nem igaz. Hanem azok a gyönge pontok, amiket ebből ki kellett volna venni, vagy kihagyni, vagy nem beletenni, hát ez... Szóval nem illik egy alkotmányhoz például az, hogy amiről én beszéltem, hogy a mi bizottságunknál olyan módosító indítvány kerülhetett csak az országgyűlés elé, ami mögött 5 párti egyetértés volt. Most akármit be lehetett tenni, és hát itt jön a másik kérdésének a folytatása, hogyha egyszer már a bírákat ilyen ügyetlen módon elküldik nyugdíjba,
És valaki észreveszi, hogy Jézus Mária akkor az ügyészekkel mi lesz, és akkor bead még egy módosító indítványt, és berögtönzik ugyanezt az ügyészekre is, ahelyett, hogy azt nézték volna meg, hogy az egész alapjaiban úgy rossz, ahogy van, mert nem volt semmiféle diszkrimináció a bíráknál ebben a korban, csak annyi volt benne, hogy mint a professzoroknál például 70 éves korban el kell menni nyugdíjba. Nagyon sajnálom, hogy véget kell vetnünk a múlt idézésnek, meg a jelen elemzésének, de hát ennyi fért bele a mai műsorba. Köszönöm szépen, hogy elfogadta a meghívásunkat. A Beszélgetés Plusz lettek, tartsanak velünk legközelebb is, viszontlátásra.